ezt így tanították, hogy Persze, igen. élvező mozgás, ilyen körző mozgást kell csinálni? A vonóval mi? Igen, már csak azért nem értek hozzá, csak innen nagyon szépen. Tanítottak a vonózéra, hogy mozogépei? Mi? Hát nem maga az ózéra? Hát az saját magának gyakorolja be az ember úgy is. Azt mondja, hogy közdé. Hát nem.